Sziasztok, én Bali vagyok, és itt vagyunk a második sportirodák országos találkozóján, ahova az egyetemi sportirodák vezetői, képviselői nyertek meghívást, mégpedig olyan célból, hogy megvitassák az egyetemi sportélet jövőjét, egy bizonyos universitás kupát is vissza szeretnének hozni a köztudatba, illetve szeretnék fejleszteni az egyetemi hobbisportot, illetve szabadidős sportot is. Ha kíváncsiak vagytok a videóra, tartsatok velem ma is, illetve ha kíváncsiak vagytok rám, tartsatok velünk! Itt van velem Hári József, a PTS sportiroda vezetője. Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Mesélj légy szíves erről az eseményről, ami mai napon itt zajlik a városban is, illetve a Fordánban. A PTS sportiroda 2019-ben indította ezt az eseményt. Magyarországon 30 fölötti egyetemi sportiroda létezik, ez egy támapos pályázatból indult el valamikor 2013 környékén, és hiányoltuk azt, hogy összejöjjünk, hogy egymással megbeszéljük a programjainkat, megbeszéljük azt, hogy mi az, ami jobban, mi az, ami nehezebben megy, adjunk egymásnak tanácsokat, és ezért 19-ben indítottuk ezt a találkozót. Akkor mintegy 21-2 egyetem vezetője és munkatársa jött el, nyilván a Magyar Egyetemi Sportszövetség vezetésével együtt, és szerettünk volna ebből hagyományt csinálni, hogy minden évben legyen. Ugye a tavalyi évet, meg az idei első fél évünket azért ez a pandémia elég rendesen szétverte. Annak viszont nagyon örülök, hogy ma sikerült megvalósítani, hogy több mint 20 egyetem vezetője, a Magyar Egyetemi Sport vezetősége itt van, és leginkább a szabadidős sport témában tartunk különböző előadásokat, különböző megbeszéléseket, ugyanis azt vettük észre, illetve azt látjuk, hogy az egyetemisták körében a versenysportolók nagyon-nagyon kellemesen el vannak látva, egyrészt klubokban, másrészt az egyetemi sport berkén belül is a sportolás lehetőségével, viszont a szabadidős sportnál nagyon sok probléma van. Olyan értelemben, hogy nincs hol sportolniuk, nincsenek szervezett programok, ahol el tudnak menni, úgyhogy itt most bajnokságokat fogunk majd beindítani, illetve ahol mindenhol probléma egy picit az az, hogy a logisztika szempontjából a helyszínek, a sportcsarnokok, a sportpályáknak a megléte az, ami nehézkesen mozdul. Ebbe is próbálunk majd segíteni, esetleg állami pénzeket bevonni és tisztességesen elosztva ilyen fejlesztéseket is végrehajtani. Úgyhogy e körül szerveződik a mai és a holnapi programunk. Én tényleg örülök annak, hogy nagyon-nagyon sok egyetemi vezető is üdvözöl minket és elküldte jó kívánságainkat, és azt veszem észre, hogy a Magyar Egyetemi Sportvezetés is támogató nem csak a mai programunkban, hanem a jövőt illetően is. Neked mi lenne az a sport, illetve melyik sport áll hozzád a legközelebb, amit te támogatnál egy egyetemi szinten? Hát igazából ez nagy részt függ a helyi adottságoktól. Én a Szegedi Tudományegyetemről jöttem, nálunk ott van a Szeged főutcája, a Tisza. Nekünk elsősorban vízisportágak, tehát sárkányhajózás, szapozás, kajakozás, kenuzás, de ezen felül mindig az adott városnak a lehetőségeihez igazítva, nálunk is a futóklubok nagyon eredményesek, akár a házi bajnokság szintjén a kosárlabdázás, röplabdázás. Kevés olyan sportág van, amiből ne tudnánk jó rendezvényt, vagy pedig nagyobb hallgatói bázist generálni egy-egy rendezvényen, de elsősorban nekünk a sajátosság az a Tisza. És a hallgatók mit szólnak ehhez? Náluk mi lenne az igény szerinted? Felmértétek, hogy ők mit szeretnének sportolni, illetve mi az, amiben bővítenétek az egyetemi sportot? Folyamatosan egyeztetésben vagyunk a kari hallgatói önkormányzatosokkal, illetve az egyetemvezetéssel. A kritérium nálunk van kötelező testnevelés, 2 fél évet kötelező testnevelés folytatni a diploma megszerzéséhez, és itt is folyamatosan kapcsolatban vagyunk nagyjából 3-3,5 ezer hallgatóval fél évente, akik hozzánk járnak sportolni, velük folytatott folyamatos kapcsolat, illetve az óratartásból adódó találkozás ad jó lehetőséget arra, hogy megbeszéljük a lehetőségeinket. Itt is látjuk, hogy melyek azok a kurzusok, amiket szívesen vesznek föl, pillanatok alatt betelnek a helyek, és erre próbálunk építeni. Milyen sportokra kell gondolni? Itt szabadidős sportokat vesszük alapul. Újra fogjuk indítani az Universitás kupát. A nálatok kicsit idősebb hallgatók talán már hallottak róla, de az alumnik biztos tudnak róla. Ez egy olyan rendezvénysorozat, ahol különböző csapatsportágakban lehet bajnokságokat szervezni helyi szinten, aztán regionálisan és országos nagy happeningeket csinálni, és ezt szeretnénk most újraindítani. Ha a mai ismereteim szerint jogos, és tudod, hogy Pécset volt az utolsó ilyen, valamikor több évvel ezelőtt, és ebből is volt számomra egy kicsit öröm az, hogy ma beszélhetünk erről. És itt csak amatőr sportolókat, tehát nem versenysportolókat kell elképzelnetek,
itt tudom én, futszálba, kispályás fociba, asztali teniszbe, frisbeebe, kézilabdába, kosárlabdába, ezeket a házi bajnokságokat fogjuk egyetemi szinten újragerjeszteni. A bajnokok mehetnek majd regionális döntőre, és majd egy nagy országos happening lesz valamikor tavasszal. Ezt próbáljuk például az amatőr sportba újra szervezni, és itt az a lényeg, hogy olyan srácok, hölgyek sportolhatnak például, mint a mixed röplabdába, akik ugye nem MB1, MB2, MB3-as szinten sportolnak klubba, akiknek egyébként is van lehetőségük mondjuk heti edzéseken részt venni, hétvégi bajnokságokon részt venni, hanem azok a hallgatók, akik szívesen sportolnak, és nem igazoltak, és nekik is kell a mozgás, a csapatépítés. És akik mondjuk tételezzük fel, hogy a csapatok, például a PTE csapat a döntőbe jut, ezeknek a döntőknek milyen lebonyolítását látod? Tehát hogyan lesznek ezek lebonyolítva? Esetleg fesztivál formájában, nagy fesztiválon? Az terv az, hogy egy nagy fesztivál formájában valósítsák majd meg. Nem én vagyok ennek a generálója, hanem van egy három regionális főnök. Van egy Dunántúli, egy közép-magyarországi és egy kelet-magyarországi főnök. Ők ma adták el azt a koncepciót itt nálunk pont egy pár órával ezelőtt, amikor erről beszéltünk, hogy mit szeretnének és hogy szeretnének. Mi most nyilván a saját észrevételeinket próbáljuk becsatornázni. Az első terv az, hogy mind a regionális, mind az országos döntők ilyen nagy sportfesztiválok legyenek, úgyhogy legyen meg a rangja, az élménye, a zenével összekötve, bulival összekötve, hogy tényleg legyen ennek nívója, legyen ennek rangja. Tehát akkor, hogyha a mai este, illetve a közeljövőben a kommunikáció is eredményesen zajlik, akkor jövőre már készülhetnek úgy az egyetemisták, hogy lesznek ilyen rendezvények. Október 1-e a nyitás. Wow. Tehát gyakorlatilag valamikor a tavasz, egy kicsit belecsúszva a nyárba, már az első ilyen nagy döntőket meg szeretnénk rendezni, úgyhogy gőzerővel zajlanak itt a szervezések. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok ma is. Remélem, hogy ez a rendezvény eléri a célját, és sikerül fellendíteni az egyetemi sportéletet. Ha nem szeretnétek lemaradni a közelgő eseményekről, a sportcsapati jelentkezésekről, kövessétek be, légy szíves, a Sportiroda oldalát, illetve a mi oldalainkat is, hiszen mi nektek, veletek és rólatok szólunk. Ez a Pécsi Egyetemisták.